Ciao a tutti! Üdvözlünk mindenkit a La Casa Grotta csatornán. Ismét egy gyönyörű, szép, napsütéses őszi reggelre ébredtünk, és miután sikerült fölmérnünk nagyjából a meglévő csöveket a falakban, elhatároztuk, hogy most beszerezzük az alap villamos hálózatunkhoz való anyagokat, eszközöket. Ki is néztük, hogy hova megyünk, barkácsboltokba, és nekem szükség volt egy hajszárítóra is, ezt is a beszerzendő listánkra írtuk föl. Tehát irány Chieti, tartsatok velünk! Mi az, amit nézel? Hát Castrovalvát és a hegyeket, ahogy napfürdőznek. Ezek a fények, meg ezek a színek. Hát nézhetném a sziklás domboldalt is szembe, de azok is gyönyörűek ezek a sziklák, és hogyha arra nézek, szóval ha kitakarom így az autópályát, de még azzal együtt is, ott a hegygerinc, a Majellának ez a... Hát most nagyon szép tiszta, az még ott a Morró, ne? Az a picike a Majella ott. És akkor ott igen, kidukkan egy nagyon picikét ott az a csúcs. Még az is napfényben. Teljesen élesen elválik most az égtől. Hát ennél szebb kulisszát hallod? Csak oda photoshopoltuk igazából. És csoda történt, egy busz megállótábla. Innen már jobban látszik a Majella. Kibújik ott a szélén. Ah, de szép fények vannak itt. Milyen szép kis kapu. Igen, ez volt, ez látszik, hogy egy régi emlékmű, és ezt áthelyezték ide. Hát itt volt a második világháború során, ha jól emlékszem, egy támadás, egy ilyen bombatámadás a vasútállomás ellen. És hát abban polgári, tehát civilek is sajnos meghaltak a támadás során, és annak állított emléket. Látszik, hogy nagyon menekülnek, meg ott a repülők fönt. Ott bombáznak, igen. És ott menekül a Bambinivel, Igen. meg ott vannak romos házak. Hát igen, hogy házak is megsérültek, nem csak a vasútállomás, meg a sinek, hanem itt a környéket itt teleszórták valószínűleg. És nézd meg, ott milyen felhős hegyek vannak a állomás mögött. Na hát akkor lassan menjünk a állomás fele.
Bicikli, a derepe átvisz. Villanybicikli töltő. Hát itt van szerelőkészlet. Értem, ott meg konnektor. Itt meg a nagy konnektor a villanybicikli töltéshez. Villanybicikli töltő. Igen. És akkor itt van a szerelő állomás, meg a bicikli pumpa. És az egésznek vannak ilyen napelemei a tetején. Hát mondjuk a tájolása az izé. Mi volt ez? Hát ez már a Pescara nevű folyó. Itt volt nemrég a forrása, és összefolyt a Sagittarióval, és ketten együtt folynak tovább Pescara felé, a tengerig. Sulmonából vonattal kell menni Chieti Madonna delle Pianéig, onnan pedig a 8-es jelű busz visz ki a Zona Industrialéhez. Ez már majdnem a Pescarai repülőtérnél van. Na akkor. Bemegyünk nekem venni egy hajszárító. Bizony, már nem tudunk megvenni, ha nincsen hajzárító. Borsi a hajszárítók Mennyországában. Olyan hajsütővasak is vannak. Nézd, milyen cuki? Ezt. Azt a kis picit. Nano. De itt vannak ilyen belisszimák, meg ilyen az ott. Ott a vége a hajszárítóknak szerintem. Ha már itt jártunk, körbenéztünk, milyen választék van a háztartási gépek terén. Szóval ez a Centro d'Abruzzo nevű pláza. Itt az Obival szemben. És ott azt az Arearistót szeretnénk megtalálni. Mindig jó felé megyünk. Ez a Piazza Gran Sasso. Hát egy kicsit nagyobb, mint a Sulmonai. Hát ilyen olyan, mint az Oceannál. Igen. De itt még lefelé is megy valami. Na, Arearistóba jobbra, bocsánat. Megjöttük. A lányok elcsemegéznének. Ez valami csicseri borsós tészta. Ez tintahal krumplival és zöld borsóval. Ez pedig valami grillezett hús, de ezt nem tudom mi.
grillezett zöldséggel. Jó étvágyat! Csupa-csupa olyan konnektor, ami teljesen más, mint a mieink, és vegyesen ilyen is, meg olyan is, és Ez nagyon tetszik nekem. országon belüli zűrzavar is szokott fordulni, ez viszont egy praktikus dolog, viszont ez az olasz lapos dugókkal tud jól működni, aminek a közepén van még egy ilyen Bumfordi harmadik érintkező, ami a föld. Ugye nálunk azt oldali érintkezőre szokták tenni, és a lapos dugók nem földeltek. Hát itt a lapos dugók is tudnak földeltek lenni, cserébe ilyen háromtűsek. És akkor itt van középen nekik. És kétféle villaszélesség van egy szűkebb, meg egy tágabb. Kis fogyasztóknál közelebbi villa van, a nagy fogyasztóknál meg a távolabbi villák. Csak hogy úgy minél egyszerűbb legyen az élete a... Na itt látni ezt a lapos hárompólusú dugót. És még eszméletlen, mert látszik, hogy a két áramvezető tűnek a töve az még szigetelt, hogy a hozzáérsz véletlenül, amikor beledugod, akkor ne legyen belőle gond. Na, szóval kerestünk ugye kapcsolóhoz, meg dugaljakhoz ilyen modulokat, meg kereteket, meg egyebeket. Meg support keretet. Egyébként rengetegféle keretet lehet kapni, de ezek ilyen alapkeretek, és abban is kétféle verzió Szabvány létezik. van forgalomban náluk, igen. És attól függően kell beleválogatni a kis kapcsolóelemet, vagy a kis dugaljelemet. Valamint még a dobozra rászerelendő kerettartó keretet. Azt várják, olyat hol mutatok. Igen, Itt egy ilyen. Igen. Ez azért van dobozban, mert ez is lezárt dobozban volt, de van olyan support keret, ami nem lezárt dobozban volt, tehát az külön van. Igen. Na, így már kicsit zavarosabb a sztori, de... Na és akkor ebbe is vannak, és mivel nem volt, és nekünk kellett egy 4-es keret is, de abból nem volt az egyik típusból, a másik típusból meg a belevaló, alávaló szerelő keret nem volt, ezért kétféléből válogattuk össze a dolgokat. Igen, hát a 4-es keretünk az a drágábbik fajta, a 3-as keretek, amiből tömegével vannak, azok meg az olcsóbbik fajta. És persze most botlott ki az is, hogy oké, hogy vannak a falban nekünk ilyen dobozkáink beszerelve, de nem tudjuk rászerelni a modultartó keretet, ami tartja a keretet. Ezért kell majd azokat is cserélni. Igen, na és akkor még befigyelt a kosárba egy ilyen alap. Hát, hogy valahova akasszuk már fel a kabátunkat, hogy igen, hát nem mindig választék volt ebből is, hát mondjuk úgy, hogy kicsit csicsásabbnál csicsásabb verziók, fém, fa, macska, kutya, bambusz, igen, bagoly, minden. Formációkban mi maradtunk ennél, amit a falra könnyen föl lehet rögzíteni, csavarozni. Meg majd csinálunk saját kreatív verziót. És akkor ebből volt fehér, meg fekete. Nekem most a fekete tetszett jobban, úgy. Úgyis minden fehérre. Igen. Na, akkor viszont most nagyjából szerintem itt végeztünk. Még megnézzük a mosdókat. Na jó. Soha véget nem érő mosdó választás. Ez pedig itt a Madonna delle Piane templom, ami az itt található vasútállomás nevét is adja. Chieti régi városmagját sajnos ezúttal nem volt időnk megnézni. Hát arra meg egy picit ipari az egész, hát olyan is kellene valahol. És Madonna cikászok közt.
Na hát fagyizunk október végén. Mert hát olyan szép idő volt. Ilyen 20 fokos meleg. A pulóverbe komolyan melegünk volt. Ott Kiétibe, mondjuk ott közel volt a tengerpart már. A hegyekben azért kicsit hűvösebb van pár fokkal mindig. Meg most már be is esperedett, úgyhogy visszavettem én is a felsőnek meg a sálamat. De egyáltalán nincs hideg. De fagyi, az most jól esik. Na, egészségedre. Hát jól besötétedett, jól el is fáradtunk, jól esett hazatérni a kis házunkba. Hogy az olaszok is kitalálták-e már, de feltételezem, hogy igen. Úgyhogy egy kis olajos tonhal, egy kis olajos padlizsán, paradicsom, hámozott paradicsom, ez konzerv, és fűszerek, fokhagyma, oregano, bazsalikom, egy nagyon pici peperoncino, ilyen Fokhagyma őrlemény is volt, igen. Őrölt peperoncino, és hát arra gondoltam, hogy rakok, kicsit fölengedem egy kis tejszínnel, hogy kicsit olyan sejmesebb legyen az ízvilág. Úgyhogy nem tudom, létezik-e ilyen szósz, de most létezni fog. És főzünk hozzá chitarra spagettit, ami itt a helyi abruzzói specialitás. Jöhet a panna, vagyis a tejszín. Tele van az edény. Ez nem baj. Úgyhogy óvatosan kevergetem. Hát meg főleg, hogy leborul esetleg. Nincs nagyobb serpenyőnk, sajnos ez van. Meg ezt nem is ebbe kéne csinálni, hanem kicsit mélyebb edénybe, de most a másik az kell a tésztafőzéshez. Hát ahhoz a még mélyebb kell, igen. Szerintem majd a többit elhasználjuk kávéba, a tejszínből, mit szólsz? Hát én tudod, hogy feketén iszom, úgyhogy ezt szólom hozzá. Na majd akkor én. Úgyhogy ez még egy kicsit rotyog, 2 percet körülbelül, és akkor készen van. Chitarra spagetti. Ezt így a hűtőből lehet kapni a boltban, mert hogy ez ilyen friss, nem száraz, hanem olyan kis. Szóval ez majdnem olyan, mintha Nagyi csinálta volna itt a napokban. És ez most mind jó hosszú, természetesen, mert hogy spagetti. Csak megmutatok egy szálat, nem tudom mennyire látszik, hogy 4-szögletes. Szóval 4-szögletes. Hát, hogy mennyire látszik, azt nem tudom, higgyétek el, 4-szögletű. Jó, és vékony nagyon. Így. Oké. Na, akkor jó főlést kívánunk neki. Most akkor ez hány perces tészta? Hát szerintem 5 vagy 6. Na, hát akkor ez a chitarra spagetti orsi szósszal. Jó ágyat. Ha tetszett az epizódunk, akkor lájkoljátok, ha még nem tettétek volna, akkor iratkozzatok föl. Lehet csengőgombot nyomni, meg lehet kommentelni, szintén oda lent a videó alatt, komment szekcióban, és tartsatok velünk legközelebb is. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!